szubkultúráknak, a társadalomnak, a zenére éhes, művészetre éhes, kultúrára éhes embereknek. Az egész helyet, hogyha megnézed, van 4 koncerthelyszín. Emeleten stúdiók, próbatermek, a pincébe próbatermek. Miért különleges számodra a Dürer kert? Az én szememben ez nem egy drogkocsma, se nem egy kocsma, se nem egy sima klub, hanem tényleg egy közösség, talán mondhatnám klubházának is. Sokkal többet jelentenek, mint ahol meg lehet inni egy korsó csapott sört. Maguk is tartalommal töltöttek fel, ezeknek már lelkük van, ezeknek már múltjuk van, a kultúránk részévé váltak, és olyan fontos kohéziós pontjai, találkozási helyei, fókuszai a városnak, és ennek a generációnak, most már nem is egyben, legalább másfél vagy 2 generációnak, ami óriási értéket jelent így önmagában. Ez alatt a 10 év alatt a Dürer egy olyan helyet csinált, ahol a legjobban érzem magamat úgy általában. Azért, mert ez valahogy ilyen tehermentes, feszültségmentes, nem tudom, ez tényleg amilyen zenék itt mennek, ilyen edgy zenék, persze nyilván van popzene is, meg mit tudom én. Itt azért extrém dolgokat is találsz, tökéletesen passzol ez a hely, és hogy ez ilyen sallangmentes, tényleg feszkómentes hely, ahol nem kell azon gondolkoznod, hogy most kinek felelsz meg emlékszem, annó voltak olyan helyek, ahol nem engedtek be rövid nadrágba, meg mit tudom én, szóval, hogy itt ez abszolút nincs, ez az egész kamufeszkó, és emiatt én baromira imádom ezt a helyet, és mindig jó itt játszani, és mindig jó visszatérni. Sweet salvation. Játszottam itt a zenekarommal, DJ-ztem itt, dolgoztam itt. A Dürer nekem az egy műfaji sokszínűség terep. Csináltam itt könyvbemutató Dudi Csákos barátommal. Csináltam itt lemezt alterok zenekarnak, imádtam, meztelen diplomatáknak hívják őket. Volt egy nagy találkozásom itt Panaszával, aki talán a legnagyobb kedvencem az industriális drum and bassből. Itt volt egy Blade Runners buli. Animanyagokon, más dolgokon, mastereken dolgoztam. Volt egy komoly zenei projektünk pár éve, ahol kezdett Fiai 30Y és elefántdalokat dolgoztunk át. Rendszeresen itt szoktam összefutni például Császi Gyuri barátommal, aki a hazai népzenei és gyütment fesztiváloknak a nagy figurája. Egy csomó barátság, egy csomó megismerkedés. A Dürerben az első igazi anima koncert az éppen a Fekete Zajon volt, mert hogy az anima az egy műhely, ahogy a Dürer is egy műhely, és ez egy nagyszerű egymásra találás volt. Ráadásul mondjuk egy Volkova Sisters-szel meg egy VHK-val állni egy színpadon, az teljes beszarás, az nekem nagy élmény. Volt egy szabadtéri bulink a Korai Örömmel közösen, ami nagyon jól sikerült, meg benne a teremben az Istáta mögöttel közösen. Mind a kettő olyan élmény, hogy így akkor még nekem is szoknom kellett, hogy mennyire megőrülnek az emberek a VHK-val, és mennyire más ezt mondjuk a zenekar mellett dolgozva, és nem a közönség soraiban megélni. A VHK-val és a Csodaszarvassal is játszottunk itt a Dürer kertben, és rendszerint nagyon sokféle, különleges a közönségünk, fiatalok is vannak, és nagyon idősek is. Ezek a koncertek, ezek a rendezvények nagyon sokat jelentenek azoknak az embereknek, akik itt lehetnek. Budapestnek egy nagyon lényeges vonzereje, hogy ilyen helyek vannak, mind turisztikai szempontból, mind pedig abból a szempontból is, hogy a magyarországi, budapesti emberek szeretnek itt lenni, mert az életüknek egy nagyon fontos részét éppen a zene adja, és éppen az ilyen események.
amik meghökkentők voltak számunkra is, vagy azokra, akiket elhívtunk. Itt voltak az első olyan buliaink, ahol amikor megérkeztünk bőven a kezdés előtt, akkor láttuk, hogy olyan sor van. Nem álltam végig, mert nagyon durva volt, de volt egy ideig álltam a sorban, és beszélgettem a srácokkal, és végig állják a sort, és hogy bent is már a belső nagy teremhez ott szedik a jegyet, de kint az utcán majdnem a Dózsáig sor van, tényleg a Dűrminen túl. Amit a nagy ködbe elvéstek, békerok kérnek, vágtak és átszéstek. És ez egy ilyen tök jó, ilyen ugróiskola a helyszín szempontjából, hogy minden nagyságú, vagy minden méretű közönségnek megfelelő termet lehet itt találni gyakorlatilag, és emiatt így az underground bandáknak tök jó lehetőséget nyújt az, hogy felnőjék magukat, vagy megmásszák kvázi ezt a ranglétrát. A leges-legelső Düreres bulink, a zenekar teljesen Kerekegyházán él, kis kölkök vagyunk, és így valahogy ilyen kapcsolatok, meg mindenféle arcon keresztül. Persze a Cancer Bad játszani a Dürer kisterembe, és ott volt lehetőségünk először játszani Pesten is, és a Dürer kertbe is eleve. Minden, ami ilyen szinten alulról táplálkozik, és nem olyan látványosan nagy tömegeket vonz, mint ami mondjuk a popkulturális része lenne a dolognak, de igenis megmozgat tömegeket. Csak tényleg nem látványos olyan szempontból, hogy mondjuk a nagymamám szempontjából lehet, hogy nem látványos, mert nem vesz részt ezekben a körökben, és a médiának a nagy része az nem ezeket a dolgokat ömleszti rá a népre, úgyhogy nem biztos, hogy olyan látványos, mégis nagyon-nagyon sok ember bekerül a vonzás körzetébe. Szabad kezet kaptunk előadóként is, és a buli szervezőként is, hogy azt mondták, hogy jól van, mi bízunk bennetek, és hogy meg fogjátok csinálni olyanra, amilyen nektek a legjobb, és hogyha az jó, azt valószínűleg a közönség is szeretni fogja, és akkor egy ilyen megelőlegezett bizalom már így indult az egész. Ez nem csak nekünk, ez tényleg a műfajnak is nagyon-nagyon sokat adott. Van a Dürernek egy olyan sajátossága, ami szintén egy tudatos döntés, és azt gondolom, hogy szerintem ehhez kellett némi bátorság annak idején, amikor először ezt kipróbáltuk, hogy amellett, hogy számos különböző közegnek adunk teret, megpróbáltuk azt, hogy mi van, hogyha ez egyszerre történik. Mindig is úgy éreztem, hogy ez a hely áll legközelebb hozzám. Ha belegondolok, akkor én magam is nagyon eklektikus vagyok, a jazztől fogva a black metalig mindent hallgatok, és ez pont az a hely, ami ezeket a stílusokat körbeöleli és befogadja. Vannak néha nagyon vicces szituációk, mikor kis teremben black metal van, a középső teremben punk, a nagy teremben pedig goa, és keverednek a különböző közönségek, viszont soha nincs ebből probléma. Tehát igen érdekes azt megfigyelni, hogy ezek a különböző szubkultúrák, korban, társadalmi helyzetükben, akár földrajzilag is, tehát vidék, Budapest viszonylatban teljesen különböző emberek itt milyen tökéletes harmóniában tudnak együtt szórakozni, és nyitottak tudnak lenni egymás zenéjére, illetve egymásra. Egy ilyen kis olvasztó tége ez Budapestnek ez a hely szerintem. Hasonszörű emberekkel találkozok, hasonló gondolkodásmóddal, valamilyen szinten hasonló világnézettel, és információ és élménycsere legyen is együtt közösséget lehet építeni, és ezt ma Budapesten csak a Dürer tölti be. Ezeket ti írtátok nekünk. 2010 óta járok ide. Konkrétan itt nőttem fel. Számtalan jó embert ismertem meg a Dürer kertben, és a legjobb emlékeim fűznek ide. Azóta eltelt 10 év. Feleség vagyok, és még mindig visszajárok. Hálásan köszönöm, bár szerintem többes számban, köszönjük a rengeteg színvonalos előadót, a jó hangulatot és a frenetikus koncertek után a bulikat, táncot. Egy otthont ad a Dürer kert, ahová mindig hazaérkezünk a barátokkal. Nyitás óta megszámlálhatatlan alkalommal ültünk az ablakban, gyakran egész éjszaka. Rengeteg új ismeretlen ismerőst összeszedve. 205 koncert, több tucat képregénybőrze,
Nem beszélve a csak random ígyunk valamit találkozókról a haverokkal. A Dürer kert nőtt a legjobban a szívemhez. Köszönettel tartozom a sok eltöltött közös csodás pillanatért, hogy dolgozhattam is itt, és szórakozhattam is. A 20 éve nem látott szerelmemmel itt futottam össze újra véletlenül, ami 5 éve azóta is töretlenül tart. Itt meg az lesz, aki akarsz. Tehát, hogy igazából aki ezt nem tartja fontosnak, biztos vagy benne, hogy a miniszterelnöktől kezdve legyen az bárki, mindenkinek volt zöld a haja, meg ilyesmi. Senkinek nincsen joga ahhoz, hogy ezt így megfossza. Dürer kert, benne van a falakban törzshely flash. Tehát ide egy törzs jár. Ezt az asztalt, ezt így együtt tettük meg. Érted? Szerintem 2 legjobb zenekar név van a világon, az a Zsolt és a Fosfejűek meg a Dead Kennedys. És a Dead Kennedys egy kicsit hajazott nekem mindig is a Dürer kertre, mármint a logó meg minden. És igazából stílusában sem állhat messze egy olyan, ami a mondani valója egy ilyen szórakozó hely komplexumnak, méltán fogalmazhatunk így. Rengeteget játszottunk mi a Dürerben a Supernemmel. Ami még kurvára tetszik benne, hogy 0-24-ben úgy néz ki, mint a Mechanikus Narancs című filmnek akármelyik helyszíne. Tehát igazából olyan, mint egy ilyen szisztematikusan berendezett bologó. A zenekarok mindig is voltak, mindig is lesznek, adott fiatalság, tehát egy generáció mindig kapaszkodik idolokba, legyen az külföldi, vagy akár magyar, hogy szükség van platformra, szükség van egy helyre, ahol hülye tudsz lenni. Előkerültek a fiúk hajáról a régi adások, amikor ezeket végignézegettem, és egy jó része ezeknek az adásoknak azért ide kötődik, vagy azért, mert olyan koncert volt, ahol jöttünk forgatni. When was the last time you were ashamed of yourself? What a weird question to ask me. Vagy pedig azért, mert csináltuk ugye a nagyon híres és méltán népszerű gumizsiráf díjátadót. Igen, azt hiszem, hogy ez azért volt zseniális, mert sikerült az akkori top underground zenekarokat mind összegyűjteni egy-egy estére, tehát tényleg 10-15, akár több előadó is, akik szó szerint kivetköztek magukból, hiszen mindig volt egy tematika, hogy Halloween, ugye ünnepeltük a halottakat, az ő napjukat. Tényleg gondolatok vannak a falon. Tehát nem attól lesz rock and roll egy hely, meg kiírod a falra azt, hogy rock and roll, tudod. És a Dürer kert nekem ezért volt mindig szimpatikus, mert szürreál, nem is tudom milyen gondolatvilágot sugallta, akár a programációval, akár azzal, amiket felvittek a falra, a bútorok, meg amilyen emberek ide járnak. És ugye mindig vannak, akkor nyílnak új terek, mindig úgy át van valahogy egy kicsit variálva, erre így oda van figyelve, hogy akkor ki vannak téve fotók, most is ugye arra jöttem be, hogy valami kiállítás van, mert szintén egy tök szuper dolog, hogy ez egyáltalán valakinek megfordul a fejében, hogy összekösse a kultúrát és a kultúrát. Az egy nagyon-nagyon régi vágyunk, hogy egy kiállító terünk legyen. Hát ez nyilván nem az igazi kiállító tér, ami egy galériában van. Ezzel ellentétben viszont nagyon sok ember látja. Nagyon sok olyan embert érünk el vele, aki egyébként nem számít itt egy ilyen hirtelen kiállításra. Grindrise Fest, amit még akkor a Sharon Tate zenekarunkkal szerveztünk, és ott volt azt hiszem az első önálló kiállításom. Nem elég, hogy akkor a Darkest Hour-ra játszottunk, akik meghatározó zenekar. Meglátogatta azt a kiállítást Sárközi Zsolt, aki a mai napig a Dark Air Tattoo-nak az atya, illetve hát így a magyar tetoválásnak úgy unblock az elmúlt 20-25 évét azt így megalapozta. És akkor tette fel nekem a kérdést, hogy szeretnék-e tetoválni. Ha nagyon lefejtjük a Dürer kertnek, ezt így nagyban köszönhetem, hogy a mai napig azt csinálom, amit nagyon szeretik. És talán ott találkoztunk először, hát ez most már ugye ilyen 10 éve volt,
és ott látták a CD borítókat, pólókat, Robi is akkor még ugye nem a Jason Momoát tetoválta. Úgyhogy tök jól összekovácsolódott ez a zenei, grafikai underground történet. A régi időszakban a Tilos az Fiatal Művészek Klubja, majd később a Kultiplex volt az, amelyikben eléggé sokat játszottunk, meg hát a Gödör, amik Gödörként működött a Deák téren. Sajnos nekem tehát ez a tapasztalatom, hogy azok a helyek, amelyek a közösségformálóak, alulról jövő kezdeményezések, azok a helyek szinte teljesen eltűntek Budapestről, ilyen vagy olyan okokra hivatkozva. Ennek mi igyekszünk mindenhol természetesen hangot is adni, illetve azokat a helyeket, amelyek még ezeket a képviselik, ezeket az elveket, azokat támogatni. De hogy ez jó, hogy a Dürer megmaradt, és tulajdonképpen most is egy nagyon jó befoglalni. Ami tartja ezt a fajta kicsit ilyen underground vagy alternatív kulturális bástya jelleget. Én ezekben az alulról jövő dolgokban hiszek. És ma Magyarországnak egy olyan arc és egy olyan dolog, amit bármikor büszkén megmutatsz mondjuk egy akármilyen külföldi kulturális csomagélványú embernek, és ez is például egy olyan, hogy leírnom, biztos, hogy nem lennék úgy soha hozzon. Egy ilyen kulturális gócpontot, mint ez, más hely nem ad. Ez sokkal többről szól, mint az itt fellépő zenekarokról. Ez arról a éves szinten itt megforduló embertömegről szól, aki éhezik arra, hogy legyen alternatív kultúra ebbe a városba és ebbe az országba. Én tulajdonképpen elég sokat voltam itt a környéken, úgyhogy így beugrottam a Dürerbe koncerteket nézni. Én még elég rég voltam itt, mert ugye a mellette levő épületekben, itt a professzorok házában ott voltak próbahelyek, ahol különben mi is próbáltunk, plusz a keleti blokk nevű helyet nek az egyik ilyen főszervezője, a fiam volt. Mi a keleti blokk? Hát még a keleti blokk egy mostoha gyermek, tehát ezt kitalálta 10 évvel ezelőtt a Menyhárt Leó, akinek a fejében egy nagyon jó gondolat született ezzel kapcsolatban. Ez arról szól, hogy ez egy próbaterem komplexum, amiben nagyon sok képzőművész van. Tulajdonképpen egy alkotó blokk. Annyiban működik másképpen, mint egy próbaterem, mint egy szimpla próbateremről beszélünk, hogy itt megszűrték a bérlőket, tehát igyekeztek egy olyan közösséget kovácsolni, ami egy kicsit előre viszi ezt az egész közösséget. Tehát ez egy nagyon jó gondolat, itt ezzel szenvedünk a mai napig. Találtunk rá egy tök jó embert, aki most elkezdte ezt menedzselgetni, de ez nagyon sok energia és idő kell. Tehát így most a jelenlegi szerződésünkkel, vagy a jelenlegi helyzetünkkel ez nagyon nehéz ilyen dolgot komolyabban véghez vinni, tehát nagyon sok mindent kéne ahhoz nekünk tenni, hogy ez hosszú távon ki tudjon úgy alakulni, hogy mi szeretnénk. Építészmérnöknek végeztem, és aztán az évek során festészettel váltottam, és a hobbim az kinőtte magát, és most már csak avval foglalkozom szerencsére. Igazából mindig, ami történt velem, nekem a tini korom óta ez volt az a módom, amivel legjobban ki tudtam adni a legnagyobb bánataimat is, meg a legnagyobb örömeimet is. Festettem még ilyen A4-es papírokra vízfestékkel, mindenki fekete, én vagyok az egyetlen színes, vagy mindenki színes, én vagyok az egyetlen fekete. A keleti blokk művészeti vezetője lennék most. A koncepció röviden az, hogy én leszek az egyik ember, aki a felvételiztetést is csinálja például, hogy kik jöhetnek. Tehát ugye van egyfajta szűrő, motivációs levelet kell írni, koncepciókat leírni, vagy portfóliót bemutatni, illetve a házon belül programok szervezése, ami egyrészt közösségépítő, egyrészt pedig egy bemutatkozás a város felé, vagy a külvilág felé. És ezen belül például van a terítés, ami egy olyan programsorozat, ami már elindult, már a második felvonása volt. Itt bemutatkozhatnak a helyi festők, helyi zenészek, mi is megismerjük egymást jobban, illetve tényleg kifelé egy jó indikáció, hogy itt mi történik a házban. Helium Decoration néven 2012 óta alkotunk. Itt a keleti blokkban 3 éve gazdagítjuk a társaságot. Elsősorban fénytechnikával, azon belül is 3-dimenziós installációk, fényszobrok megvalósításával foglalkozunk. Ehhez fejlesztjük a saját vezérlőrendszerünket, amit hosszú távon igazából szeretnénk a többi alkotó rendelkezésére bocsájtani.
úgyhogy gőzerővel nyomjuk az emeleti bérlőket. Itt is körülbelül 80-100 bérlemény van kiadva, ez azt jelenti, hogy ezt be lehet szorozni. Bizonyos esetekben akár 5 zenekar próbál egy teremben, tehát hogy nagyon-nagyon nagy a mozgás, az átjárás, és itt bizony nagyon sokan fellépnek nálunk a Dürerbe is. Zeneszobrászon át, az agyagos, keramikusig mindenki. Nagyon nagy egyszerűség ez, hogy házon belül tudunk találkozni egy projekt vagy kiállítás kapcsán. Az, hogyha van egy kiállítás megnyitó, mennyire jó, hogyha az embernek van egy-két olyan barátja, aki például egy izgalmas zenét csinál bármiféle ágazatban, akkor meg tudja őt hívni oda. Teszem azt, a zenekarnak van szüksége egy olyan alkalmazott művészre, aki tervez neki, vagy valamit csinál neki, bármiféle olyan dolgot, ami akár a merchhöz köthető, vagy akár grafikai tervezéshez, az is lehet jó kapcsolat mondjuk. Tehát szerintem mindenféleképpen inspirálnia kell egymást ezeknek a műfajoknak. Hányan fordulnak meg itt átlagosan? 2019 elején havonta átlag 50 zenekar lépett fel, havi 5200 koncertlátogató örömére. Tavasszal havonta 100 zenekar adott koncertet, a vendégek száma átlagban 8000 fő volt minden hónapban. A nyári hónapokban átlagosan 80 koncert, az ingyenes programok és a kert hűs levegője 16-20 ezer embernek nyújtott kikapcsolódást havi átlagban. Az őszi-téli klubszezonban havi 90-110 előadó lépett fel, havonta átlagosan 8000 főt megmozgatva. Koncertek. Itt, amint látjátok, a falon elkezdtük kiírni a fellépőket. Nem kifejezetten nagyobb fellépőket, csak egyszerűen ilyen randomszerűen. Aztán utána, akik feltették egyébként a festést a falra, azok zseniálisak voltak, mert ők szerintem sortöréssel ment, tehát nem törődtek vele, hogy mit hol választanak el, és ez egy legviccesebb dolog az egész folyosón, ez a 2009. május 10-i Deftones koncert. Rengeteg külföldi zenekar van bejönni a sétákba, és azt mondják, hogy itt játszott a Deftones, és akkor mondod nekik, hogy igazából a Deftones segélykoncert volt. De egyébként egyből alatt ott egy Tituan Tarantula, meg egy Punani. És néha tényleg látsz köztük olyan zenekart, amire azt mondod, hogy úristen, a zenekar játszott itt, és azóta mondjuk nagyon nagy lett. Meg van olyan zenekar, amire már szerintem egy csomó nem is emlékszik, és csak a következő szakasza a teremnek az végig 2011, és akkor azért itt már látszik, hogy Bonobo DJ set, Csiza, meglepő. Hát egyébként itt van a Bring Me The Horizon, ami azóta mondhatjuk, hogy már aréna méretű zenekarrá vált. És egyébként mondom, tehát hogy 2011-es programot, ha onnantól nézzük idáig, nem akarok túlozni, szerintem ez tényleg a negyede, vagy lehet, hogy nincs is a negyede azoknak a koncerteknek, amik itt voltak. És azt abban biztos vagyok, viszont a 2011-től mondjuk mához nézve a programok aránya az nem tudom, minimum megduplázódott, de lehet, hogy még több. Mai este specialitása ez a cirkuszos világ. Ennek is egy ilyen kicsit pszichedélikus megjelenítése, úgyhogy segítenek nekünk a Szofiék, és itt fognak ugrálni a falon, meg tüzet fújni, meg mindenféle olyan dolgokat, amik egy picit idézőjelbe perverzebbé teszik az estét. Durva atlétika, akrobatikai erőművészet, de mégis, mikor nézed, azt hiszed, hogy ez könnyű. Szóval tényleg nincs gravitáció. És a zenekar tagjai is részt vesznek extra dolgokban, más helyszíneken fognak megjelenni, és a többi, és a többi. Egyszer úgy fejeztünk itt be koncertet, hogy kénytelenek voltunk befejezni. Szóval nem állt a szándékunkba befejezni, ő sem kicsit elborult, és úgy érezte, hogy nem lehet befejezni a koncertet máshogy, csak úgy, hogyha a dobdobokon nem maradnak dobtestek. És a koncert konkrétan úgy érték, de én ezt nem láttam nyilván, mert szóval nem láttam, ment a dal, és egyszer csak elhallgatott a gitáron. És úgy hátranéztem, és az egyik cintányérálvány úgy dőlt el, hogy a cintányér éle ketté vágta a jack kábelemet. Konkrétan, és akkor azt mondjuk, oké, köszönjük, állati volt, és akkor ez volt a koncert végsz. Az ember jó rock'n'roll vég volt az.
a koncepció az, hogy egy pogóbulit fogunk tartani a középső terembe. Igazság szerint mit találtuk ki, hogy így viszonylag limitált férőhelyes legyen a koncert, hogy csak a kemény magtú férjen be. Már régen volt Budapesten egy ilyen kis klubkoncertünk, ahol érezzük egymás igazságát és egymás örjöngését a közönséggel, általában ugye ezek a nagyobb helyszínek szoktak lenni, és meghiányzott igazság szerint nekünk is, hogy így a pesti közönséggel legyen egy ilyen kicsit közösebb. Igen, mert olyan, hogy vidéken azért még mindig ott van, hogy egy 300 fős klubokban tudunk játszani, vagy de utána azt mondod, hogy vidék, nem mindegy. Én is vidéki. Ezt hogy mondhatok ilyet? És ott azért közelebb vagy az emberekhez, nincs ilyen kordon, ami szétválaszt. Az egyik legfontosabb és az egyik legszebb emlékünk az a lemezbemutatónk, az első lemezbemutatónk volt, de ez kb. Szerintem a harmadik budapesti koncertünk volt életünkben. És nagyon sokan voltak, full tele volt a kisterem, szóval mondjuk ahova 150-200 ember befér, oda így eljöttek, hogy 300 ember, meg így wow, híresek vagyunk! A Dürer backstage élmény az olyan, hogy a zig fellépők olykor üzengetnek egymásnak, ami szerintem állati menő. És a Balástól, a Fekete Zaj Balástól kaptunk egy nagyszerű üzenetet éppen. Remélem, hogy nem hagytunk nagy kupit magunk után, jó bulit kívánnak a zajosok. Szóval, hogy azért ez egy jó dolog, és akkor, hogy annyira jó pofa Balázs, hogy fogja magát, és akkor intéz tortát. Mert persze tudta, hogy kurva nagy kupit hagytak, még akkor is, hogyha nagyszerűen összetakarítottak mindent részének. Most akkor a tiétek az öröklét, hogy meg van örökítve, ez pont olyan, mint a rock and roll, hogy valamit adunk annak, ami fönnmarad, de voltak éppen a dolog lényege mégis az, hogy ez a torta el fog fogyni, hogy a koncert is véget ér. Szóval, hogy az pont éppen ez a lényeg talán, hogy vagy most ragadod meg, vagy nincs. Szóval ez 3 nap múlva már nem olyan jó ez a torta valószínűleg, mint ahogy most. Programok. Hogy érted, annyi minden van itt, képregény találkozó, használt ruha és lemezbőrze. És a Dürer kertben van a játszóház is. A játszóház projekttel majdnem minden hétfőn jövünk ide társasjátékozni. Körülbelül 200-300 résztvevő szokott lenni, szóval hatalmas az érdeklődés. Itt most körülöttem mindenki játszik, meg még az összes teremben is mindenki játszik. Minden téren európai színvonalú, vagy hát legalábbis európai trendeknek megfelelő lemezbőrzét próbálok Budapestre szervezni. Itt igazából tényleg azt lehet elmondani, hogy sikerült a terv, és ezért megint csak visszakötök oda, hogy hála a Dürer kertnek többek között, mert akkorára tudtunk nőni, hogy most már tényleg Magyarország legnagyobb lemezbőrzét csináljuk havi szinten. Minden befektetett eddigi munkát megér, mert egy jó működő közösségi dolgot tudtunk létrehozni. Képzeljétek el, hogy volt itt egy olyan program, sorozat, hogy Garden Roll, ami arról szólt, hogy ide hívtunk zenekarokat, illetve a Dürer hívott ide zenekarokat, és mi egy ilyen matiné délutánt, vagyis estét vezettünk le a zenekar tagjaival, és a megjelent rajongókkal közösen. Lehetett a zenekarokkal pingpongozni, főzőcskézni, sörözni, meg... Ezt nyomtuk egy nyáron keresztül. Gondoltam, hogy már elfelejtetted. És hát azt gondolhatod, hogy így délután 4-kor kezdődött a program, elkezdték felrakni a marhaláb, szárpörit, és akkor közben nyilván italozás, sztorizgatás, mindig volt egy minimum 100 rajongó, de volt, hogy több. És a legvégén volt még ilyen sorverseny, ami ilyen nagyon megalázó, ilyen gulyátábor szintű feladatok voltak, hogy nem tudom, le kellett húzni valami söröket, utána lehajtott fejjel egy rút körül körözni 20-szor, és utána visszafutni az eredeti helyszínre, és hát ez nyilván ilyen cikcakban sikerült csak. A Fekete Zajnál mindig az van, hogy nagyon sok zenekarnak szeretnék lehetőséget adni, és így tavaly sem sikerült visszafogni magam. 28 zenekart kötöttünk be egy estére, azt a 3 teremben sem lehet megcsinálni, úgyhogy 4 termes buli lett, és a fotelbár sem egy akusztikus helyszínen, hanem rendesen teljes bandákat tettünk fel ide, és tök nagy örület volt. Látogatók itt a
találkozhattak egy nagyon jó szakmai programmal, tehát házas előadásokkal, nagyon széles témakörben, tényleg fantasztikus interaktív workshopok, előadások, beszélgetések, kerekasztalok voltak. Emellett volt egy ilyen nagyon vibráló, vagy van egy nagyon vibráló piacterünk, ahol nem csak árusokkal, akik a saját portékáikat bocsátják áruba, nem csak velük lehetett találkozni, hanem workshoposokkal is, olyan kézművesekkel, akik nem csak megmutatják, hogy ezt tudom, hanem lehetőséget adnak arra, hogy ezt kipróbáld. De ugye hát az említett fantasztikus zene, tehát az ugye az egész atmoszférát nagyon megadja. Vásárolj piacon termelőtől, vagy esetleg szerződj le olyan vásárlói közösségbe, ahol te egész évben tudatosan döntesz egy bizonyos család mellett, hogy tőlük megveszed, amit tudnak termelni. Ő biztonsággal számíthat a te vásárlásodra, tehát fent tudja magát tartani, és te pedig egészséges élelmiszerhez jutsz biztonságos forrásból. Jaj, de szépen felöltözni. A Pagonyról azt kell tudni, hogy most lesz idén 18 éves, tehát 18 éve csináljuk, és ez gyerekkönyvesbolt és gyerekkönyvkiadó. Ez a 6. év, hogy Pagonyfestet tartunk, viszont az első, hogy itt a Dürer kertbe tartjuk a nyári Pagonyfestet, és nagyon remélem, hogy ez is egy hosszú együttműködés kezdete lesz, mert már most látszik, hogy nagyon jól érezzük itt magunkat, szerintem a Pagony közönségének is. Mondtak, hogy fú, egy igazságtevő Pagony, de magány. Szemmel láthatók az első pillanattól kezdve mindkettőnk számára nagyon-nagyon gyümölcsöző volt. Az összes többi hely bizonyos korlátokkal rendelkezett. A Dürer kertnek szinte nincsenek korlátai, tehát a tilos belakhatta az egészet mindig az összes előadóhelyet. Például idei tilosnótól 4 koncerthelyszínünk volt, plusz az egész kert, a busz, a chill out. Még lehetett volna 3 helység, azt is ki tudtok volna tölteni programmal. Tilos olyan, mint egy utazó cirkusz, mikor ilyenkor kikötődik, 2 napig költözünk és 2 napig vissza. Ezzel együtt előfordul egy csavarhúzót, vagy nem találunk, vagy nem hoztuk magunkkal egy darab kötegelőt. Nem kell attól félni, Jézusom, honnan fogunk szerezni meg, hogy ki tud, biztos elhajtanak minket. Dürerbe ez elképzelhetetlen, tehát bárkit megkérdezünk, abban a pillanatban megpróbál nekünk segíteni. A teljesség igénye nélkül, hiszen felsorolni is lehetetlen lenne, mennyi program volt a Dürer kertben, megemlítenénk párat. Műhelyestek, a veterán zenészek és az új generáció ígéretes művészeinek közös örömzenélése. Sunday Garden, ami egy vasárnapi elektronikus matiné program volt. Nyárköszöntő jazz fesztivál, smooth jazz, funky és egyéb csemegékkel. 56-os emléknap, előadások és koncertek a forradalmárok emlék előtt tisztelegve. Tetoválók éjszakája, ahol napközben a tetoválásé, este a zenéi a főszerep. Táncházak éjszakája, ahol a tradicionális táncokkal ismerkedhetünk meg. FAO élelmezési világnap. Koncertekkel emlékezünk a világnapról. Kutyás piknik, az állatvédelem napján vásárral, állatorvosi szűrésekkel és buldog találkozóval. Critical Mass After Party. A bringák után a poharakat is kell emelni valahol. Pepita Party, swingoktatás és estében nyúló táncmulatság. Bringa bőrze, a vásztól a csengőig, ami a bringázáshoz csak kellhet. Kultúrzsibi, Budapest Underground bolhapiaca. Keretszülinap, a zenei blokk születésnapi buli a független zenekarokkal. Stage Diving Fesztivál, Faktuberfest, tribute koncertek minden mennyiségben. Sportközvetítések, közös szurkolás a legjobb környezetben. Földnapja, napközben kézműves vásár, este pedig Goa Party. Vanishing Point, alternatív és pszichedelikus rockzenei fesztivál. Dance Hall Madness, karibi ütemek, forró esték. Az évi elem és vadart, őszművészeti fesztiválok. Pride After, fesztivált záró Rainbow Party. EU Underground Fesztivál, kitekintés a vasfüggöny mögötti ellenkultúrára. Bud Spencer napok, filmzenék, hagymásbab vagy krumplishal. Offline Music Fesztivál, magyar hip-hop örömünnep, gardróbvásár, nem etetjük a molyokat. Budapest Beer Week, ahol a nevéből adódóan a söröké a főszerep. Dessert Fest, ahol a nevével ellentétben nem a sütérésen van a hangsúly. Mi volt itt a Dürer kert előtt?
Jól tudom, most ahol még ez egy suli volt. Igen. De a suli, tehát a folyosók, az osztálytermek, mekkora feliska, gondoltam volna az valaha az igazgató, hogy most az igazgatói irodában lesz a WC. De valóban ez a Sacré-Cœur, a szentelt szív, ugye magyarul Apáca rendnek volt a lánygimnázium, a Apáca rendes gimnázium. És most egy kis történelemóra. A francia alapítású Sacré-Cœur női szerzetes kongregáció 1884 tavaszára felépítette zárdáját és mellette egy képezdét a Városliget peremén. A képezde ingyenes elemi iskola volt szegény gyermekek számára, konyhával, étkezdével. 1889-re lánynevelőintézetté, 1897-re polgári iskolává alakult az István út és a Pálmai utca sarkán emelt kétemeletes épülettel kiegészülve. 1932-ben megindult a gimnáziumi képzés, ami 1948-ig az egyházi iskolák államosításáig tart. Érdekesség, hogy a későbbi lánynevelő intézet helyén állt villában 2 nyáron át is vendégeskedett Deák Ferenc. 1950-től a rendszerváltásig az MDP, majd az MSZNP politikai főiskolája működött az épületben. A rendszerváltás után az ELTE bölcsésztudományi és pedagógiai kara vette birtokba a közel 37 000 négyzetméteres területet. Számos nyelvtudományi és pedagógiai tanszék, illetve a professzorok háza működött itt 2007-ig, amikor az egész telket értékesítették egy külföldi befektetőnek, aki szállodát és konferenciaközpontot álmodott a területre. Ám ekkor jött a 2008-as világgazdasági válság, és a terveket jegelték. Innen indul a Dürer-kert története, mivel sokunk örömére 2008 tavaszán megnyitotta kapuit. Hogyan kezdődött? Vegyed, aztán majd kivesszük a sok hülyeséget, amit mondok, jó? Jó, de akkor nem marad semmi. Hát igen. Egyébként mindig csak én a helyetben ezt a trükköt alkalmaznám, hogy már rég megy a kamera. Ketten vagyunk abonyiak, egy tapolcai tulajdonosunk van, az Orsi, illetve van a Lace, aki budapesti, és ez nagyon fontos, hogy mi vidéken nem tudtunk ilyen klubokban, meg ilyen hasonló helyekre menni, hanem sajnos a kecskeméti, tiszatenyői, meg szolnoki diszkók voltak, amiket el tudtunk érni, és hát ez borzalmas. 2008-ban kezdődik a történet. Az egyik társunk, a Zsolt, akkoriban ingatlan hasznosításban utazott. És a Zsolt volt, aki ezt a területet felfedezte az óriási molinók kapcsán, hogy irodák kiadók, és amikor eljött megnézni, akkor akkori gondnok megmutatta a kiadó irodákat, de eszébe jutott, hogy esetleg érdekele bennünket a területen lévő uszoda épület. Eljátszottunk a gondolattal, elkezdtünk számolgatni, és ahogy visszafelé mentünk az épületbe, akkor a gondnok közölte velünk, hogy most akkor ne a megszokott úton menjünk, hanem hátulról is be tud bennünket engedni. Miután láttam, hogy ez egy tök jó belső tér, akkor szóltam az Olivérnek, és vele láttuk meg, és vele fagytunk le, emlékszem a belső udvar, láttam, hogy figyelj, ebből valamit kell csinálnunk. Miután láttuk, hogy az uszoda, annak a felújítása, újraindítása, engedélyeztetése arra az egy évre, amit alapvetően nekünk felkínáltak, egy ilyen lehetetlen küldetés, akkor kezdtünk el abban gondolkodni, hogy akkor végülis itt annak idején az egyetemen volt egy működő büfé, vannak nagy terek. És használni magát a teret, tehát használni a Dürer-kertet, az összes terét, a kertjét, a falakat, tehát mindent, ami létezik szabadon és ésszel. És ebben még nagyon sok lehetőség van, tehát végtelen. Emlékszem, hogy egy nagyon jó hangulatot adott az egésznek az, hogy végre van egy új hely, mert hogy bezárt a Multiplex, meg a Süsfelnap, ez a kettő volt, ami teret adott a mindennemű underground zenei műfajoknak. És ez gyakorlatilag mindenki átjött a Dürerbe. Igen, ez lett erre a válasz. Ugye itt a rendszerváltás után mindenki a belvárosban hozzájutott mindenféle pincékhez, és akkor mindenki csinált egy ilyen pincében kialakított klubot. És akkor erre volt egy kvázi válasz az, amikor megjelentek ezek az ilyen szabadtéri helyek, zöldparkban, mit tudom én, hogy mindenki így vágyott a szabadba, meg hogy így ki így a pincéből. Akkor megjelentek a romkocsmák, amik nagyon jól sikerültek. De hogy ez adott egy olyan impulzus nekünk, hogy azokkal a barátainkkal volt hova menni. Tehát hasonló szívű emberekkel tudtunk találkozni, majd amikor mondjuk a Ráckertben egyszer-kétszer megjelent az emberek között egy-egy zenész, akkor az még egy plusz olyan élményt adott, ami tulajdonképpen ott összekovácsolt itt Budapesten egy közösséget, akik utána ezeket a helyeket keresték rendre.
És ez a mai napig így van. Ráadásul azt se felejtsük el, hogy mi nyitottuk a Dürer kertet. Az első koncert az a miénk volt. Igen, az legelső koncert itt kint. Sokkal kisebb kerti színpadon volt a régi zenekarom, a Bristol, a Shell Beach, meg a Blind Myself. Emlékszem, ez egy ilyen ingyenes buli volt, és ahol a szem ellátott a kerthelységben, mindenhol voltak emberek. Honnan hová tart a Dürer kert? Kezdetben az alapítók csak a kerthelyiségben gondolkodtak, majd a fokozódó igények és a megnyíló lehetőségek miatt elkezdték belakni azt a teret, amit ma Dürer kertként ismerünk. Egy csomó dolog úgy fejlődött, vagy úgy változott a Dürerbe, hogy volt egy spontanitása. Kitaláltuk, ösztönösen működtek dolgok. Ugye az, hogy kellett csinálnunk egy kis terves helyszínt, az nekünk egy új volt, tehát az egy új feladattá vált, hogy akkor programokkal is kell intenzíven foglalkozni. A Jakabsonnak mutattam meg először a nagy termet, hogy ő mit szól ehhez. És az Zoli csak bement, és arra emlékszem, hogy bement, semmi különösebb menni, és bement, 5 métert lépett, figyelj, ez jó lesz, csináljuk itt koncertet, és kijött. És ez egy ilyen felüdülés volt, hogy akkor újra van egy hely, ahol lehet koncerteket vinni. De akkor még csak, tehát amikor én itt voltam, akkor csak a kert volt, és a kis termet, amikor megnéztük, az gyakorlatilag egy kicsit egy építkezési területnek tűnt. És utána az elkezdtünk komolyabban belemenni, tehát akkor hívtunk technikust, akusztikust, tehát akkor egy kicsit az elkezdtük jobban megcsinálni ezt a dolgot, de nagyon gyerekcipőbe járt még ez az egész. És ha már egyébként így alakult, hogy akkor lett 2 termünk, tehát tulajdonképpen futottunk a farkunk után végig, de akkor kellett kitalálni azt a működési irányzatot tulajdonképpen, ami kvázi úgy működtünk, mint egy befogadó színház. Most is ez a jellemző, ez a működés, mint egy befogadó színháznál, csak az Emptiness Bookikkal és a New Beat-tel közösen most már programokat is szervezünk. Ez úgy néz ki, hogy a programjának most már 30-40% önálló szervezés, és 2020-ban meg lesz az első bulink az arénában, a Paparocs. De egyébként nagyon sok bulit viszünk az akváriumba, akár a 38 hajóra oda-vissza szállítunk egymásnak produkciókat. Miket tudnék fejleszteni egy ilyen klubban? Mindenképpen zöld klub az a jövő. Tehát, hogy egy napelemtetővel, tehát a WC-t lehúzzuk és ivóvízzel húzzuk le a WC-t. Tehát, hogy itt a Dürernek megvan az a sajátossága, hogy egy akkora tetőfelület van, amennyivel borzasztó mennyiségű csapadékot tudunk újra hasznosítani. Napenergiával ki tudnánk váltani a mostani energiánkat, és ezen kívül az összes olyan termék, ami fogyóeszközöket ki lehet váltani. Csak ugye nehéz, hogyha az ember előtt nincs jövő, hogy tudod ezt megcsinálni, vagy mire alapozzuk. Erről most az jutott eszembe, hogy az elején még mindig azt mondtuk, hogy jó, majd jövőre, addigra már beindul minden, és akkor már nekünk nem kell annyit vele foglalkozni, de ezzel mindig foglalkozni kell. De sokkal több munka van, mint amire mi számítottunk. Ez nincs olyan, hogy beindul, és akkor most már magától megy. Nem egy magától sem. Amikor folyamatosan jönnek a hírek a médiában arról, hogy tulajdonosváltás van a területen, és hogy esetleg megpecsételődik a hely sorsa, és látszik, hogy nagyon-nagyon érzékenyen érint egy egész közeget, és itt nem feltétlenül arról van szó, hogy úristen, hova megyek koncertre, hanem pont arra az egyéb funkciókról, amit ez betölt. Amit te védekezni tudsz, amit én védekezni tudok, az az, hogy ezt a szellemiséget, amit megtestesít a hely, ezt te viszed magaddal tovább egy következő helyre. Amiben hiszel, a zenekaraidat, a filmjeidet, a művészetedet, a színházadat, azt fogod és átviszed valahova máshova, és megtartod azt a közösséget, amit itt felépítettél. Mi a legviccesebb emléked a Dürerrel kapcsolatban? Minden karácsony környékén van egy punk karácsonyunk. Az egész ház ilyenkor punk tematikára épül. Nagyon-nagyon sokan jönnek vidékről is erre az eseményre. Ez egy ilyen, szinte mondhatjuk, hogy ilyen országos rendezvény nőtte már ki magát. És kint álltunk a bejáratnál, koordináltuk a beléptetést, és jött egy nagyon kedves punk figura, egy teljesen ilyen kékre volt állítva a haja. Képzeljétek el, hogy a vállán ült egy tyúk. Egy élő tyúk ült így rendesen a vállán, mint a kalózos filmekben a papagáj. És akkor így kérdeztük tőle, hogy ne haragudj, de hogy van egy tyúk a válladon, tudod? És akkor mondta, hogy persze tudom. És akkor mondtuk, hogy került oda az a tyúk?
Hát képzeljétek, ez úgy került oda, hogy jöttünk vidéken, és a Rozi néninél, ott a faluba ott ment ez a szegény tyúk egyedül. Hát és nem akartuk, hogy unatkozzon, ezzel elhoztuk Budapestre szórakozni. És olyan rendesen viselkedik, hogy így elfér a vállamon. Minden évben átadtunk egy életműdíjat, és abban az évben a 2-4-hez szorosan köthető, és a 2-4-ben oly sokszor idézett házaspárt, a Korda házaspárt, vagy a Kordapárt tudtuk elhívni, Korda Gyurit és Klárikát, akiket felhívtunk. Mondták, hogy hát nem lehet őket elhívni, mert iszonyat csak a gács, és akkor felhívtuk őket, mondta neked Dani, hogy de hát Gyuri bácsi életműdíjat kellene átvenni. Ja, akkor megyünk a Klárikával, nem kérünk gácsit, csak 2 feketét és egy öltözőt. Azt hiszem, 90-es évek net diszkó sztáját kellett hozni, és akkor volt egy olyan, hogy volt egy kapcsolatom, a Kefirnél játszottam a Vétekbe, megkerestek engem valamelyik éjszaka, este 11 órakor felhívtak, hogy hát figyelj, hogy másnap lenne buli, és kiderült, hogy élő. Úgyhogy átküldenék neked 20 dalt, hogy meg kéne tanulni holnapra, hogy holnap van a koncert. Eszembe jutott, hogy hívjuk már el a Kefirt erre a Blind Myself-es 90-es évek bulira, mert szerintem tökéletesen ide illene, és megcsináltuk vele. Ez nagyon nagy volt, nagyon nagy volt. A hely népszerűségét mindenféleképpen mutatja, hogy tényleg előfordult olyan eset, egy fickó, hogy amikor visszanéztük a kamerafelvételeket, akkor láttuk, hogy egy srác jött ki gyakorlatilag egy olyan helyről, ahova nem ment be. És akkor néztük, hogy ez hogy történhetett. Tehát végignéztük, hogy bejött-e, hogy hol szökött be, mi volt a hiba a rendszerben, mi volt a rés a pajzson, és hát egyszerűen nem volt semmi. Tehát egyszer csak fogta magát, és mintha oda teleportált volna, gyakorlatilag kijött, és majd tényleg itt azon gondolkodtunk, hogy valamiféle ilyen dimenziójáróról beszélünk. Hosszas nyomozás után csak arra az egyre tudtunk következtetni, tehát az jött ki belőle, hogy gyakorlatilag a Lichthofon keresztül bemászott, ami gyakorlatilag egy ilyen ekkora ablak, ami azt jelentette, hogy végig kellett mászni a homlokzaton. Elképzelhetetlen volt, hogy valaki egyáltalán be tud jönni, és hát valami ilyen gyík mozgással tudott csak bejönni, de hát végül is megoldotta a történetet, de hát egyszerűen nem hittük el, hogy ilyen létezik. Életem egyetlen ájulása, amikor a Next Brain játszott itt, akiket nagyon szerettem, és a Blinded Creed című számot nyomták, aminek a riffje az a legsúlyosabb magyar. Berohantam innen, egészen oda, ott azon az oldalon volt a mikrofon, és egy kurva hosszú üvöltést nyomtam, ami ilyen végeláthatatlan hosszúságú volt, mert azt értem, hogy teljesen kiment az oxigén a fejemből, és abban a pillanatban, hogy vége volt, megfordultam, egyszer csak azt éreztem, hogy a földön vagyok, majd utána úristen, de ciki itt a közönség előtt, mondom, remélem nem lesz fönt videón, hát fönt van a mai napig is. Azt hittük, hogy húrszakadás, Norbinak ki kellett mennie gyorsan keresni, vagy kábelt, nem tudom már pontosan. De várj, ezt úgy, hogy nem kommunikált velünk, hogy amúgy mi lesz, hanem fogta, letette a gitárt és így kiment. És ott álltunk négyen a színpadon, ugye? Igen, és nagy valószínűséggel pont azért, mert már így vissza nem tudott jutni a tömeg miatt, így úgy döntött, hogy akkor inkább vesz egy sört, és így, ugye akkor még volt Katrin Ákó, akivel úgy döntöttünk, hogy jó, akkor játsszuk azokat a számokat, amihez annyira nem kell Norbi. Egy gitár. És így, már egy 3 szám lement, és így nincs több szám, amihez nem kell Norbi. És így lenéztünk, és ő ott sorozik az első sorban. És ott nyomjátok, tudod? Mi volt pontosan ilyen vad ötlet, amire emlékszem? Hát a busz. Busz a kedvencem. A busz? Aha. Hát először az volt, hogy akkor legyen egy ilyen fedett kinti rész, mert hogy ugye a pultot megcsináltuk, azt sajnáltuk volna a használaton kívül hagyni térre, és akkor abban nagyjából egyetértettünk, hogy akkor valahogy azt a pultot építsük úgy körbe, hogy tényleg is használható váljon. Emlékszel, hogy milyen volt a fogadtatás, amikor először bedobtad ezeket az ötleteket? Mondjuk, ja, hát ezeket kitaláltam, aztán így mindenki röhögött, ebből nem lesz semmi, de hát lett. És én emlékszem, én azon a megbeszélésen el is sírtam magam meg. A busz az úgy volt, én egy csuklós busz szerettem volna ide a téli kerthez, ami elhajlik, és kvázi az lenne a kerítés a téli kertnek. Csak nem fért be a csuklós busz, és megjött egy teljesen csatakrészeg ember, akit vontattak kamionnal,
és körülbelül egy hajnal 3-tól hajnal reggel 7-ig próbáltuk betuszkolni a buszt úgy, hogy lehúzódott az oldala, kitört a fal. Ez egy nagyon eklektikus tér. Még annó a lombtalanításokból gyűjtöttük össze ezeket a foteleket. Csináltunk egy fotelakciót 8 évvel ezelőtt, ami arról szólt, hogy hozz egy fotelt és bejöhetsz ingyen a koncertre. Ami úgy nézett ki, hogy volt egy buli, amikor a trolli megállóba csak fotelen ültek az emberek, kb. 50 darab fotel érkezett. Mire kijött a rendőrség és a közterületfelügyelet, hogy mi történik, itt egy újabb megállót létesítettünk. Melyik volt a kedvenc koncerted itt? Egy csomó olyan bandát itt láttam először, akikre nem is gondoltam volna, hogy valaha eljönnek egyáltalán Magyarországra. Amitől mondjuk leesett az állam, és itt volt, az Winnie the Massacre volt. Ilyen korai Architects koncertek, Weissisli. Zelőre lesz a Orcsiban is. Pont itt van kint egy plakán. Nekem Let Live volt, vagy Stray from the Path. Nekem a kedvenc zenekarom a Protest the Hero, ők koncerteztek itt, nagyon másnaposak voltak már eleve, és utána megkóstolták nagypapám házipályáját, amitől ez az érzés elmúlt, de másnapra duplán jelentkezett. Ballinger! Yeah. It was like liquor? Yeah. Oh. You can try it if you want. Yeah. You know, our producer from our album is Hungarian, and he swears by this stuff. I guess you got that. This is the homebrew. Hát mindegy, 1000 zenekar, de például a Danger Escape Plan-ra az volt egy vicces sztori, hogy apukámat lehoztam 60 évesen, és iszonyat nagyon jó koncert volt. És emlékszem, hogy ő is egy ilyen koncertre lehozni a szülőket, ez egy ilyen merész húzás volt, de imádta. Nekem volt 2 nagyon jó operencia koncertem itt, az nagyon élveztem, nagyon nagyokat táncoltam. Csapat. Ehhez kell az, és ez egy másik nagyon nagy nehézség, talán a legnagyobb, hogy olyan embereket kell találni, akikkel együtt tudsz dolgozni, és akik hozzá tudják tenni azt, amitől ez a hely működik. Ez nem miattuk működik így, mármint tulajdonosok miatt elsősorban, hanem azok miatt, akikkel együtt dolgozunk, és azok közül vannak sokan, akik itt már az első idők óta itt vannak velünk, és óriási tapasztalatuk van, és együtt éltünk meg minden, és rájuk nagyon kell, hogy tudjunk támaszkodni, és nagyon nehéz volt megtalálni azokat az embereket, akár üzletvezetőt, akár pultosokat, ohrasokat, koncertszervezőket, akikkel tényleg úgy tudunk együtt dolgozni, hogy működőképes és olajozott legyen ez a dolog. Aztán egészen különleges, hogy én például kifejezetten visszorgok a ilyen őrzővédő, beengedő erőszervezetektől. Majdnem, hogy azt mondom, a Dürerbe sikerült megbarátkoznom ezzel az egésszel. Nem tudom, hogy csinálják, de itt ilyen egészen kivételesen kedves, szimpatikus, segítőkész, bármilyen konfliktust megpróbálnak szóval, diplomáciával elsimítani. Számunkra a pohár leszedő fiúk ugyanúgy barátok, mint a Dürernek a tulajdonosa, és ők egymás között sem éreztetik szemmel láthatólag ezt a aláfelé rendeltséget, viszont legalábbis kifelé ez egyáltalán nem látszik. Sokszor nem is tudod megkülönböztetni, átmennek a kerten, hogy melyikük az, ami egy más intézményi azért nem nehéz. Semmi olyan nincs bennünk, hogy mi most bármivel is többre tartjuk magunkat, mert nem tettünk hozzá többet, mint amit ők tettek hozzá. Tehát ez egyszerűen egy. Tomi, akkor a mai karszalagszínek a backstage az fekete, a vendégkarszalag pedig piros lesz a nagyteremben. Mindenki a helyén van? Jó, köszönöm, akkor a nagyterem ezennel kinyitja kapuit, jó munkát mindenkinek. Mi üzemeltetjük az estéket, a programokat, amit a programszervezőink leszerveznek ide nekünk a Dürer kertbe, mi ezeknek a lebonyolítását végezzük. Tulajdonképpen mindig megkapunk tőlük egy menetrendet, hogy az este hogy épül fel, és mi ezt mindig próbáljuk követni. Hát tulajdonképpen mi, mint üzletvezetők, mi osztjuk ki az összes feladatot, a pultosok, pohárszedőktől elkezdve a portásokon át a ruhatárig. Minden feladatot mi osztunk be, mi építjük fel a kollégámmal azt, hogy bizonyos pozíciók mikor induljanak be. És a csapatunk az úgy épül fel, hogy nagyjából ilyen 30-40 ember van, aki dolgozik így egy húzomban, masszívan egy estén, de az összlétszámunk olyan 70 ember környékén lehet, és ebben benne van tényleg mindenki. Dinamikusan változnak a műfajok, változik a
az egész zenei világ, hogy ezt lehetetlen megcsinálni, ezt az egész szakmát tulajdonképpen frissítés nélkül. És ami az egész cégnek a mozgatórugója, az a többi 60-70 ember, aki itt van. Szerinted mi ennek a titka? Mindenki egy egyéniség, és azt látom, hogy ezek az emberek nem tudnak egy olyan helyen dolgozni, ahol robotok dolgoznak, nem tudnak egy multinál dolgozni, hanem mindenkinek megvan a saját maga kettője, személyisége, és ez itt teret is kap, és elfogadásra lehet. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogy a Dürer az egy alternatív underground hely, ami erről szól. Tehát hát most nézd meg a Márkot, hát akiket ismersz te is, hát meg ugye ti is, Péter, ti is vagytok teljesen szállasok. Okay.